Tudtad, hogyan lehet több virtuális gépnek úgy internet kapcsolata, hogy közben teljesen elszigeteled őket az otthoni hálózatottól? Az előző részben az alapokkal és a fogalmakkal foglalkoztunk, most pedig jöjjön a gyakorlat. Feltelepítjük a 3 operációs rendszert, beállítjuk a DHCP-t és a NAT-ot, előkészítjük a terepet a fognak. Majd a videó végén megnézzük, ahogy mindegyik VM kimegy az internetre. Maradj velem! Fontos, ehhez a Hyper-V-t be kell kapcsolni a Windowsban, és a BIOS-ban vagy UEFI-ben engedélyezve kell lennie a virtualizációnak. Ehhez a leírásban találsz segítséget. Mivel a Homelabunk Hyper-V-re épül, kezdő lépésként indítsd el a Hyper-V kezelője programot a Start menüből. Létre kell majd hozni 3 darab virtuális gépet, elsőként a Windows szervert fogjuk telepíteni, mivel ez a gép adja a hálózat gerincét. Kattints jobb oldalon az új gombra, aztán a virtuális gépre. Ezután néhány lépésben létrehozzuk a VM-et. Az első képernyőn egy rövid leírást találsz, ugorjunk a tovább gombbal a következő lépésre, ahol a virtuális gép nevét kell megadni. Ez lehet tetszőleges, csak azonosítási célja van. Ugyanitt tudjuk megadni azt a helyet, ahol a virtuális gép tárolni fogja a fájljait. Alapesetben a kijelölt helyre fog kerülni. Érdemes a cémeghajtótól eltérő partícióra tenni, mert ha esetleg betelik a cémeghajtó, a host operációs rendszer hibásan működhet és nagyon belassulhat, leállhatnak a virtuális gépek tárhelyhiány miatt. A következő lépésben a virtuális gép generációt kell beállítani, javaslom a második generációt. Hogy miért a második generációt választottam, és hogy mi a két generáció között a különbség, melyik az optimális választás? Nézd meg erről egy korábbi videómat, ahol ezeket részletesen elmagyarázom. Link a leírásban és a jobb felső sarokban a kártyák között. Állíts be 2,5 GB RAM-ot a Windows szervernek. Hagyd bekapcsolva a dinamikus memóriát. A dinamikus memóriát majd testre szabjuk egy későbbi lépésben. Válaszd a default switchet hálózati adapternek, így lesz internet kapcsolata is a gépnek. A virtuális merevlemez létrehozását kell választani a következő lépésben. Tapasztalatom szerint elég 60 GB-ot is beállítani. A merevlemez fájl mérete dinamikus, kezdetben csak néhány gigabájtot fog foglalni. Az utolsó lépésben adjuk meg annak a lemezkép fájlnak a helyét, ami a Windows szerver telepítő lemezét tartalmazza. Ezután egy rövid összefoglalót láthatunk, ha elolvastad és szerinted helyesek a beállítások, a befejezés gombra kattintással létrejön a virtuális gép. Mindhárom operációs rendszert legálisan tesztelésre le tudod tölteni, a linkeket megtalálod a leírásban. Hozzunk létre egy új virtuális kapcsolót, ezzel fogjuk tudni elszigetelni a virtuális gépeket az otthoni hálózattól. Kattints jobb oldalon a virtuális kapcsoló kezelőre és válaszd a belső típust, majd kattints a virtuális kapcsoló létrehozása gombra. Ez egy olyan hálózat, amit csak a virtuális gépek és a host fognak látni. Itt adjunk meg egy rövid nevet, a többi beállítást nem kell megváltoztatni. Ha kész, nyomd meg az OK gombot. Most beállítjuk a Windows szerver néhány paraméterét. Kattints jobb gombbal középen a létrehozott gépre, majd válaszd a beállításokat. A memóriapontban a dinamikus memória két értékét állítsuk be. 2048 MB lesz a minimum, és 2560 a maximum. Így amikor kevesebbel is beírja a szerver, le tudja csökkenteni a memóriafogyasztását 2,5-ről 2 GB-ra. Aztán a processzorpontban állítsd 2 virtuális processzorra, ennyi tapasztalatom szerint elég lesz neki. Mindhárom VM esetén elég 2 processzormag, éles környezetben akár 4 magot is beállíthatsz majd. Adjunk hozzá új hardvert a szerverhez, egy hálózati adaptert, ami az előbb létrehozott belső típusú hálózati kártya lesz. Más nem változtatunk, az OK gombbal mentsük el mindhárom módosítást. Kattints duplán a Windows szerverre, majd indítsd el azt. Nyomj meg pár gombot a billentyűzeten, így elindul a telepítő. Mivel a próbaváltozatot használjuk, ebben csak angol nyelv van, állítsd magyarra az idő és a pénznem formátumát és a billentyűzet beviteli nyelvét. Mehetünk tovább, mehet a telepítés. A verziók közül az elsőben nincs grafikus felület, az a szerver korváltozat. Válaszd a másodikat, és mehetünk tovább. Innentől egy normál Windows telepítéséhez hasonló lépések lesznek, a további folyamatot felgyorsítva fogom mutatni. Készen van a telepítés, hozzunk létre egy admin jelszót, ezzel fogunk tudni belépni a szerverre. Állítsd a csúszkát maximumra, és a lefele mutató nyílnál kattints a beállítások mentésére. Ennek hatására már nagyban fogjuk látni a szerver ablakát a monitorod maximális felbontásában. Jelentkezz be
majd a jobb oldalon válaszd a kék sávban a Yes lehetőséget, így bekapcsolódik a hálózatfelderítés és fájlmegosztás, ami ahhoz kell, hogy a többi virtuális gép is elérje majd a Windows szervert. Eddig követhető? Ha igen, nyomj egy lájkot, ez sokat segít abban, hogy másokhoz is eljuthasson a videóm. Mindjárt telepítjük a másik két virtuális gépet, aztán beállítjuk a DHCP-t és a NAT-ot. A végén pedig élesben megnézzük, ahogy mind a három gép kimegy az internetre. Kezdjük a két hátralévő gép közül a Windows 11 klienssel. A létrehozása és a telepítése sok ponton ugyanaz, mint a Windows szerveré, ezért ahol nincs új döntés, ott felgyorsítom a képet, a fontos, eltérő lépéseknél viszont megállunk. A gép létrehozását most is a Hyper-V kezelőből indítjuk, jobb oldalon kattints az új, majd a virtuális gép lehetőségre. Az alapismeretek képernyőt átugorjuk, aztán nevezd el a gépet. A virtuális gép fájljait ugyanazért, amiért a szervernek, most is érdemes a C-től eltérő meghajtóra tenni, én a D meghajtón a bevált helyemre rakom. A második generáció most is jó választás, a memóriának pedig 4 GB elég ehhez a klienshez. A hálózatkezelésnél a listából választ ki a korábban létrehozott belső kapcsolót, így a gép alapból izolált hálózatára kerül. A virtuális merevlemez létrehozásánál 60 GB-ot állíts be, tapasztalatom szerint ennyi elég. A telepítési beállításoknál pedig tallózz be a Windows 11 telepítő ISO fájlját, hogy legyen miről elindulnia a gépnek. Végül kattints a befejezésre, és létrejön a virtuális gép. Van még egy fontos lépés az indítás előtt, engedélyeznünk kell a TPM-et. Ez egy biztonsági lapka, amit a Windows 11 telepítője kötelezően elvár, nélküle csak a regisztri piszkálásával lehetne továbbjutni, de erre most semmi szükség. Kattints jobb gombbal a gépre, nyisd meg a beállításokat, és a biztonság résznél kapcsold be a TPM-et. Ha már itt vagyunk, 2 dolgot egyből elintézünk. A processzornál állíts be 2 magot, a memóriánál pedig a dinamikus memória minimumát vedd 2 GB-ra, a maximumot hagyd 4-en. Kattints duplán a virtuális gépre, indítsd el, majd nyomkodj meg pár gombot a billentyűzeten, hogy elinduljon a telepítő. A telepítő elején váltsunk át a korábbi felületre, szerintem annak áttekinthetőbb a felépítése. A kiadások közül a Windows 11 Pro-t választom, mert honlaphoz ez rugalmasabb, később jól jönnek az extrái, például a távoli asztal vagy a tartományhoz csatlakozás. A helyi fiókot viszont nem ez adja, ahhoz hamarosan mutatok egy egyszerű trükköt. Az egyéni telepítési módot válaszd, mert tiszta telepítést szeretnénk. Particionálni nem kell, egyben hagyjuk a lemezt és mehetünk tovább. A telepítő felmásolja a fájlokat, pár újraindítás után pedig eljutunk az első beállításokhoz. Onnan folytatjuk. A telepítő újraindult és elkezdődik a Windows tetreszabása. A régiónál a Magyarországot választom, a billentyűzetnél a magyar kiosztást. A második billentyűzet felajánlását pedig kihagyom. Hoppá, itt nem enged tovább a telepítő. Látod? Nincs internet, a következő gomb pedig makacsul szürke marad. A Windows 11 mostanában ragaszkodik a net kapcsolathoz, mi viszont szándékosan nem adunk neki, hiszen a hálózat nálunk még nem él, azt csak a videó vége felé állítjuk be. Semmi gond, egyetlen paranccsal megkerüljük ezt. Nyomd meg a Shift plusz F10 billentyű kombinációt, majd írd be a képernyőn megjelenő parancsot és üss Entert. A parancsot a leírásba is beteszem. A telepítő átvált a helyi fiók létrehozására. Adj meg egy felhasználónevet és egy jelszót. A Windows feltesz még 3 biztonsági kérdést is, ezekkel tudod majd visszaállítani a jelszavat, ha egyszer elfelejtenéd. Ismét állítsd a csúszkát maximumra, és a lefelé mutató nyílnál kattints a beállítások mentésére. A következő képernyőkön az adatvédelmi beállításokat kéri a rendszer. Ezeket a saját ízlésed szerint állítsd be, egy laborgépen általában én mindent lekapcsolok. Nem sokára betölt az asztal. És kész is a Windows 11 kliensünk. Ha ránézel a tálcán a hálózat ikonjára, látod, hogy egyelőre nincs internet kapcsolata, ez így van rendben. A DHCP-t és a NAT-ot a videó végén állítjuk be a Windows szerveren, onnantól kap majd IP címet és jut ki a netre. Előbb viszont még egy gép hátra van, telepítjük az Alma Linuxot, amit a foghoz igazított particionálással készítünk elő. A Linuxhoz szükséges virtuális gép létrehozása a szokásos. Add meg a VM nevét és a fájljainak a helyét, itt kimondottan érdemes külön nagy meghajtóra tenni, mindjárt elmondom azt is, hogy miért. A második generáció jó lesz. Memóriának állíts be 2 GB-ot, a dinamikus memóriát viszont kapcsold ki, mert Hyper-V alatt a Linux ezzel könnyen összeakad. Hálózati kártyának ugyanazt a belső kapcsolót használd,
mint a Windows 11-nél, így a Frog Project is elszigetelve marad majd az otthoni hálózatottól. Ne ijedj meg a Linuxtól, csak annyit állítunk rajta, amennyi a Foghoz feltétlenül kell. A mélyére most nem ásunk. A következő lépésben a virtuális lemeznek adj a nagyméretű rendszerképek miatt akár 80 GB-ot is, vagy többet, ez a gépeden lévő szabad helytől függ. Utolsó lépésben tálózzuk be a letöltött Alma Linux ISO-t, és kattints a befejezésre. Van egy fontos beállítás, ami nélkül a Linux a jelenlegi környezetben nem fog elindulni. Kapcsolt ki a virtuális gép beállításainál a biztonság részen a biztonságos rendszerindítást, itt kapcsoltuk be a Windows 11 esetén a TPM-et. Kattints duplán a virtuális gépre és indítsd el, majd válaszd az Install Alma Linux lehetőséget. Hamarosan betölt a telepítő, a legfontosabb lépéseket megmutatom. Bal oldalt lent kezd el gépelni a beviteli mezőbe a magyar szót, állítsd be a Linux nyelvét és a billentyűzet kiosztást is magyarra. A szoftver kiválasztásánál állítsd minimál installra, szerverek esetén nincs szükség grafikus felületre. Így spórolunk az erőforrásokkal, és általában úgyis parancsorból telepítünk, konfigurálunk majd. Használhatsz Ubuntut, vagy más Debian alapú Linuxot is, fontos, hogy hozd létre az Images partíciót, a többit a telepítő megoldja. A telepítési lépések hasonlók. Jön a telepítési cél, vagyis ahol a lemezt felosztjuk. Ez a rész kulcsfontosságú, mert itt készítjük elő a helyet a leendő rendszerképeknek. Alul válaszd az egyéni tároló összeállítást, majd erősítsd meg a kézgombbal. A következő oldalon a kék linkre kattintva legeneráltatjuk az alapértelmezett kiosztást, ezt fogjuk a saját igényeinkre szabni. Elsőként a Home könyvtárt töröljük, erre nincs szükségünk, kattints rá és a mínusz gombbal távolítsd el. Ezután a root, vagyis a per jellel jelölt partíciót állítjuk kisebbre, tapasztalatom szerint 10 GB bőven elég neki. Végül a beállítások frissítése gombbal rögzítsd a módosításokat. Adjunk hozzá egy új partíciót a plusz jellel, a csatolási pontja legyen a per images. A mérete a fennmaradt szabad hely lesz. Ehhez ne írj semmit a kívánt kapacitáshoz, csak nyomj a csatolási pont hozzáadására. Meg vagyunk a particionálással, kattints a kézgombra, majd fogadd el a változásokat. Az egyik kollégám feltelepítette a Linuxot, aztán a Fog telepítője egy ponton megállt. Kiderült, hogy ő elfelejtette létrehozni az Images partíciót. Anélkül nincs hova menteni a rendszerképeket. A hálózatot most nem módosítjuk. A beállításokra a DHCP és a NAT után térünk vissza, a Linux fix IP-t kap majd, nem a DHCP fog neki adni. Ez azért fontos, mert így mindig ugyanazon a címen lesz elérhető a szerver. Alul adj meg egy rendszergazda jelszót. A laborban a kényelem kedvéért most az SSH bejelentkezést is engedélyezem a root felhasználónak, de mindjárt elmondom, miért nem szabad ezt élesben így hagyni. Itt ebben az elszigetelt laborban a root még kényelmes, de éles környezetben a mindenható root távoli SSH elérése az egyik legkockázatosabb beállítás. Ha valaki kívülről eltalálja a jelszót, egy csapásra az egész gép felett átveheti az irányítást. Ezért éles szerveren ne engedélyezd a root távoli belépését. Hozz létre helyette egy normál felhasználót, adj neki rendszergazdai jogot. A napi munkát így a saját fiókoddal végzed, és csak akkor válts a sudo-i-vel a magasabb jogosultságra, amikor az tényleg kell. Mehetünk tovább a telepítésre. Ez el fog tartani néhány percig. Utána újraindítjuk a VM-et és megkapjuk a parancsolos felületet, ahol bejelentkezhetünk az előbb beállított root felhasználóval. Most jön a lényeg. Feltelepítjük a DHCP-t, konfiguráljuk és megcsináljuk a NAT-ot, illetve beállítjuk az IP továbbítást, azaz a forwardingot a szerver mindkét hálózati adapterére. Ezután már lesz internet a további két VM-en is. Kapcsold be a Windows szervert. Egy gyors, opcionális lépés. Adjunk a szervernek egy beszédes nevet, így a hálózatban könnyebb beazonosítani. Kattints a kiszolgálókezelőben a Local Servers menüpontra, majd a Computer Name melletti kék gépnévre. Nyomd rá a Change gombra, és írj be egy tetszőleges nevet. Ezután a bemutatott módon haladj tovább, majd indítsd újra a szervert. A szerveren a kiszolgálókezelőben kattints a Manage gombra, és add hozzá a szerverhez a DHCP szerepkört a képernyőn látható módon. Bepipálhatod, hogy a szerepkör telepítése után újrainduljon-e, de ennél a szerepkörnél ez nem szükséges. Amint elkészült, válaszd a Close gombot. Jobb felül a zászlóra kattintva véglegesítsük a szerepkört, erősítsd meg a Commit gombbal. Az előzetes beállítás kész, kattints a Tools menüben a DHCP szerepkörre. A baloldali menüben a gép neve alatt nyissuk le, majd az IPv4 feliratra kattints jobb gombbal,
és hoz létre egy új hatókört, azaz szkópot. Adj neki egy tetszőleges nevet, a leírás kihagyható. Az IP tartomány legyen most 192.168.100.100 és 192.168.100.200 között. Mehetünk a következő lépésre. Kizárást nem adunk hozzá, megyünk tovább. Az IP cím bérlési idő maradjon az alapértelmezett 8 nap. A hatókör beállításait, vagyis a router és a DNS opciókat később adjuk meg, mert előbb a szervernek kell egy statikus IP cím. A beállítási varázslót ugorjuk át, és mehet a finish. Nyisd meg a Start menüben a vezérlőpultot, és válaszd a Network and Sharing Center-t. Change Adapter Settings, majd amelyiknél azonosítatlan hálózatot látsz, azt válaszd ki, és jobb kattintás után szerkesztjük a tulajdonságait. Elsőként ki kell kapcsolni az IPv6-ot, vedd ki előle a pipát. Nyomd rá az IPv4-re, majd a Properties részen állítsd be neki statikus IP-t a bemutatott adatokkal. Tedd be a pipát az érvényesítés kilépéskor szöveg elé, majd erősítsd meg az OK gombbal a módosításokat, aztán bezárás. A hibakeresés most szükségtelen, zárd be azt is. Térjünk vissza a DHCP beállításokhoz, az előbb létrehozott szkópot nyisd le, és a Scope Options pontban jobb oldalon a More Actions részen kattints a Configure Options gombra. A 003 router beállítást pipáld be, és állítsd be a szerver statikus IP címét, majd add. A 006 DNS szerverhez részt is szerkesztjük az előbbihez hasonlóan, állítsd be az 1.1.1.1-et. Erre azért van szükség, mert ezen a Windows szerveren nincs DNS szerepkör, ezért kell egy külső névfeloldó, ami a weboldalak nevét IP címre fordítja. Erre jó az előbb megadott Cloudflare DNS. Kattints jobb gombbal az IPv4 alatti szkópra, majd aktiváld azt. A Start menüből nyisd meg egy adminjogú PowerShell terminált a szerveren, és hozd létre a NAT-ot. A parancsot megtalálod a leírásban. Most két paranccsal bekapcsoljuk az IP továbbítást a szerver mindkét hálózati kártyáján, így a Windows 11 és az Alma Linux is kijut a netre, a Windows szerveren keresztül, ami az átjáró a külvilág felé. A használt parancsokat berakom a videó leírásába. Ha még nem egészen világos a NAT fogalma és működése, nézd meg a Fog Honlap sorozat első részét. Abban van erről egy jó kis animáció. Link a leírásban, és a kártyák között is megtalálod ezt a videót. Indítsd el a Linuxot tartalmazó virtuális gépet, beállítjuk neki is a statikus IP címet. Jelentkezz be a telepítés során megadott jelszóval a root fiókba, és hívjuk segítségül az NMTUI programot. Válaszd a kapcsolat szerkesztése lehetőséget, majd a Tab gombbal navigálj a jobb oldali oszlopba, és a nyilakkal ugorj a szerkesztésre. Aztán nyomj Enter-t. Itt a nyilakkal fogunk tovább navigálni. Navigálj az IPv6-ra, majd Enter, aztán válaszd a mellőzést. Ugorj az IPv4-re, válaszd a kézi lehetőséget, majd nyomj Enter-t a megjelenítés feliratra. Ezután állítsd be a képernyőn látható IP címet és egyéb adatokat. Lépkedj a lefelé nyíllal az OK opcióra és nyomj Enter-t. Végül válaszd a kapcsolat aktiválása pontot, kapcsold ki és aztán aktiváld, hogy életbe lépjenek az előbbi IP beállítások. Kapcsold be a Windows 11-et is, ezután kipróbáljuk azt, hogy a Linux és a Windows is eléri az internetet. Hogy biztosan megkapja a DHCP felül az IP címet és a beállításokat a Windows 11, nyisd meg a Windowsban egy parancsort rendszergazdai módban, és írd be a képernyőn látható parancsot. Ezzel eldobjuk az esetleges hibás IP címet, és kérünk egy újat a Windows szervertől. Jöjjön az internet teszt. Bal oldalon a Linux SSH-n keresztül, jobb oldalon pedig a Windows 11. Mindkét gépen telepítek egy programot, Linuxon a DNF, Windowson a Winget csomagkezelő segítségével. Lásd csodát, működik! Ennyi lett volna a 3 virtuális gép telepítése és beállítása. Most már van internet is, valamint el van szigetelve mindhárom VM a saját otthoni hálózatottól. Minden készen áll a Fog Project telepítéséhez és az első rendszerkép elkészítéséhez. Na de, az már egy következő részben lesz benne. Te milyen Linuxra telepítenéd a Fogot, Red Hat vagy Debian alapúra? Írd meg azt is, hogy miért. Ha kérdésed van, tedd fel nyugodtan a kommentek között. Amennyiben tetszett a videó, nyomj egy lájkot rá, így nagyobb az esély, hogy másokhoz is eljusson a videóm. Iratkozz fel a folytatásért és a hasonló tartalmakért. Köszönöm a figyelmet, legközelebb találkozunk!